köszöntök mindenkit a Lupus, ahogy én látom fotókiállítás megnyitóján. A világon egyedülállóként a Magyar Lupus Egyesület írt ki olyan tematikus fotópályázatot, amelyre olyan fotókat vártunk, amely egy igen ritka autoimmun betegség tüneteivel és jelképeivel kapcsolatosak. A kiírásra nagyon sok pályázat érkezett, annak ellenére, hogy a témakör igen nehéz volt. A fotókat elismert és kiváló nemzetközi fotóművészek zsűrizték. Demián Sándor Magyarország egyik legismertebb és legelismertebb vállalkozója és támogatta a Magyar Lupus Egyesület elképzelését, és hozzájárult ahhoz, hogy itt a Western City Centerben létrejöhessen ez a fotókiállítás. A fotókiállítást egy olyan elismert és kiváló művésznő fogja megnyitni, aki maga is ebben a ritka autoimmun betegségével éli mindennapjait. Kérem, fogadják sok szeretettel Pártos Csillát. Kérjük, Csillán is meg a kiállítást. Nagyon szépen köszönöm, hát nagyon sok szeretettel köszöntök én is mindenkit, és köszönöm szépen én is a Lupus Egyesület nevében, hogy ilyen szép számmal eljöttek hozzánk. Ahogy az előttem szólók is mondták, ez egy rendkívül ritka és nehezen elviselhető betegség, hát mint a betegségek általában. De aki benne van ebben a cipőben, azt tudja igazán, hogy melyek azok a gondok, melyek azok a gondolatok, amelyekkel nekünk minden nap meg kell küzdködnünk. Hiszen ez nem egy olyan fajta betegség, amit az ember diagnosztizál, és aztán az orvosok segítségével, a barátok és a munkatársak segítségével meg tud oldani, sajnos ez ennél sokkal bonyolultabb. És magát ezt a fogalmat, hogy mennyire bonyolult, mennyire mély és mennyire mély sebeket szaggat fel, nem csak a bőrünkben, nem csak a bensőnkben, hanem a lelkünkben és a szívünkben is. Azt hiszem, hogy ezt a feladatot, ezt a gondolatot, ezt az élményt, ha lehet ezt így nevezni, ezt a lehető legnehezebb megragadni. Akár egy kép, akár egy mondat, akár egy zene formájában. És én nagyon nagy tisztelettel és köszönettel adózom mindazok számára, akik megpróbálták ezt a pillanatot megfogni egy kép formájában. És ahogy itt önök végignéznek a hátunk mögött lévő képeken, azt hiszem, hogy tapasztalhatják, hogy ezeknek a művészeknek igenis sikerült elkapni ezt a pillanatot, és elmondatni általuk azt, ami a mi szívünkben és lelkünkben dúl. És talán egy icipicit közelebb tudjuk vinni ezáltal mindazoknak ezt a fajta élményt, ezt a fajta gondolatsort, akik hála a Jóistennek nem küzdenek ilyen problémákkal, de őnekik is értelemszerűen megvan a maguk mindennapi gondja, baja, és hogyha át tudják érezni az emberek egymás nehéz pillanatait, azt hiszem, hogy akkor már elértük a célunkat azzal, hogy ma itt összevontuk azokat, akik ezzel a betegséggel küzdenek, és azok, akik járókelők vagy mozirajongók formájában csak itt elsétálnak a gyönyörű képek előtt, és ha csak egy pillanat erejéig is, de azonosulni tudnak azzal a fajta szellemiséggel és azzal a fajta szépséggel, amit mi ezen a betegségen keresztül megtapasztaltunk. Igen, ez nem nyelvbotlás volt. Én azt gondolom, hogy mi ennek a betegségnek a sok-sok rossz hatása mellett köszönhetünk is. Mégpedig azt, hogy egy kicsit elmélyültebbek, egy kicsit érzékenyebbek vagyunk, mint az átlag, és ezt nem kell szégyelni. Én azt gondolom, hogy ha bárkinek valami olyan mély érzés dúl a szívében, lelkében, amit muszáj elmondani és megosztani a többiekkel, akkor azt nem szabad magában tartani, hiszen ez ugyanúgy megbetegítheti a lelket, mint nekünk a betegség a testünket. Úgyhogy én még egyszer nagyon szépen köszönöm az önök nevében is a művészeknek, hogy elhozták ide közénk alkotásaikat, és a betegeknek és az egészségeseknek egyaránt azt, hogy egymásra figyelnek. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek tehát, és jó egészséget, és a képekhez pedig elmélyült figyelmet kívánok. Köszönöm szépen! Köszönjük Csillának a megnyitót. Most pedig díjazottjainkat szeretném szólítani, kérem, aki a nevét hallja, az jöjjön ki, és az okleveleket, az ajándékot vegye át. A díjakat Purgár Zoltán, a Magyar Lupus Egyesület és egyben a zsűri elnöke fogja átadni. A fotópályázatunk külön díját Kékesdi Gyula Üdítő című fotója nyerte, ajándéka pedig a 100 nap fotokrónikája című National Geographic album. Köszönjük! Gratulálunk! Fotópályázatunk másik külön díjasa Gárdi György Tukár Fagy című fotója. Ajándéka szintén a 100 nap című fotokrónika National Geographic album. Köszönjük és gratulálunk! Fotópályázatunk harmadik
harmadik díjasa Márton Ágata Borús Gondolatok című fotója. Ajándéka 30 euró, amit a számlájára átadaltunk, pedig most oklevelét. Köszönjük szépen, gratulálunk. Fotópályázatunk második helyezettje Péri László Együtt könnyebb című fotója. Gratulálunk. A pénzjutalmat a 60 eurót számlájára átadaltuk. Gratulálunk. És fotópályázatunk nyertese pedig Marton Ferenc, Mi is közlekedünk című fotója nyerte. Sajnos a művész nem tudott egyéb elfoglaltságok miatt megjelenni, de természetesen a pénzjutalmat számlájára átadtuk, és az oklevelet továbbítjuk. Mindenkinek köszönjük a részvételt, a nyerteseinknek és kiállítóinknak. Kiállításunk természetesen támogatóink nélkül nem jöhetett volna létre, támogatóink nevét az első tablónkon olvashatják. Mindenkinek még egyszer köszönöm a részvételt, és mindenkinek egészségben és örömben gazdag új évet kívánunk!